Készülődök, és közben rendőrségi feljelentést teszek. Micsoda nap! Szóval tudjátok, vannak Instagramon azok az oldalak, ahol név nélkül, arc nélkül, mert ezeket ugye nem merném én se felvállalni, ha ilyen lennék, mint ők. Tartalomgyártók hátán próbálnak felkapaszkodni, hogy követőket szerezzenek maguknak, és akkor őket kiparadizálva így követőket szereznek maguknak. Amivel szerintem egyébként nincs is baj. Bár sose értettem, hogy miért jó az, ha nem magad miatt szeretnek az emberek, hanem azért, mert valakivel gonoszkodsz. És ezeket a csodás oldalakat pedig az egyik értelmiségi a másik után követi, ugye be, mert de jó. Meg hogy van erre embereknek ideje? Hogy unatkozhat valaki annyira, vagy hogy utálhatja ennyire a saját életét, hogy azt mondja, hogy ő most vele és vele fog utálkozó tartalmakat gyártani, mert ennyire ráérek. De jó neked, bazeg. Ja, és tegyük hozzá, hogy eddig bármilyen másik platformon olvastam magamról valamit, én igazat még nem találtam. És ezt az emberek így kajálják, mert akarnak és próbálnak fölkapaszkodni hazugságokkal. Azoknak a hátán, akiknek van nézettsége, jó élet lehet, nem? A lényeg az én esetemben az a helyzet egyébként, hogy körülbelül 2 hónapja elkezdtem minden nap képeket kirakni Instagramra, futott egy nyereményjáték, elkezdett nőni a követőtáborom. És Magyarország veszélyesebb egyedei felfigyeltek erre, és ki is használták. Azt állították, hogy én egy beszélgetés keretén belül, mintha szóba álltam volna velük, úgyhogy nektek nem tudok szegényeknek visszaírni egy csomószor, én egy full idegen embernek ruha nélkül képet küldtem. Hozzáteszem, hogy a barátomnak, akit 9 éve ismerek, neki nem küldtem még ilyen képet, és nem is fogok. De hál' Istennek olyan képet választottak, ami nagyon eltér az én idomaimtól, meg nagyon látszódik, hogy ez valódi tartalom. Így aztán azért sokatoknak leesett a tantusz, akinek van egy kis sütnivalója. Ez persze inkább a lányok körére igaz, azoknak a fiúknak, akik nincs ennyi sütnivalójuk, és ezért rohamosan elkezdtek engem bekövetni Instagramon, és kérdezgetni, hogy gyártok-e ilyen tartalmakat. Fiúk, sajnálattal kell közölnöm, de nem gyártok efféle tartalmakat, szóval ha csak ezért vagyok számotokra érdekes, akkor köszi. Egyébként azok közé tartozok, akik nagyon megvetik az ilyenfajta tartalmakat. Soha életemben nem fogyasztottam tartalmakat, és nem is fogok. Gusztustalannak tartom az egész világot. Azért sem zavar annyira ez az egész, mert tudom, hogy bárki, aki ezt a tartalmat megnézi, az nem az én testemet, nem az én idomaimat fogja látni, és ez megnyugtat. Viszont ez akkor is bűncselekménynek számít, hiszen ez a nevem bemocskolása, személyazonosságommal való visszaélés, hiszen megszerkesztettek a fiúcskák egy beszélgetést is, amiben úgy tűnik, mintha velem váltanának üzeneteket, ami szintén nem igaz, és szintén visszavezethető ugye az Instagram és a rendőrség által, szóval mert még ha valóban én lennék a képen, akkor azt mondanám, hogy oké, sírok egy 2 órát, hogy lehettem ilyen hülye. De így inkább csak durva bűncselekménynek számít, és ugye mivel nem gondolkodnak, mert annyira azért nem okosak, bevágok 2 beszélgetést. No. És sajnos itt felnőtt férfi emberekről beszélünk. Annyira sajnálom őket, meg az anyukájukat. Ilyen fiam lenne szerintem. Amivel ugye ez cselekménynek számít, így feljelentettem őket a rendőrségen, annó. Amint feljelentettem őket, képzeljétek el, másnap reggelre megszűnt mind a 2 oldal. Viszont ez nem a rendőrségnek köszönhető, hanem a követőimnek, akik jelentették az oldalt, hogy de most újra létrehozták őket az apró kis zseni agyukkal, és konkrétan ugyanazt a megszerkesztett beszélgetést, és ugyanazt a szar képet rakták ki. Semmi kreativitás, semmi fejlődés. Kicsit sajnálom is őket. Konkrétan 6 napja érkezett meg hozzám a levél a rendőrségtől, hogy 8 napon belül fizessek be 10 000 forintot, ha szeretném, hogy tovább vigyék a feljelentésem ügyét, és felvegyék velem a kapcsolatot. És mondom, nem fizetem be, mert mondom végül is, megszűntek az oldalak, békén hagynak. Erre ma nem újra elkezdték. Úgyhogy ez ilyen sorsszerű, hogy tényleg ilyen utolsó pillanatban kezdték el újra, mert így még fel tudom őket jelenteni. Pont jókor, fiúk. Pont jókor. De amúgy örülnék, ha ilyen seggem lenne, mint a képen a csajosnak, bár nincsen sajnos.
Úgyhogy bárki, aki ilyesmi tartalmat lát, és a nevemet látja mellette, az tudja már egyszer, hogy én soha a büdös életben nem csináltam, és nem is fogok ilyen tartalmakat csinálni. És még pláne nem küldöm el egy vadidegennek. Annyira butának néznek néha, mert ők annyira buták. Édeseim, azért nem vagyok egy naív picsa. És ha addig is van bárki, aki tud nekem abban segíteni, hogy gyorsabb lefolyása legyen az ügynek, akkor megköszönöm, ha felkeres. Meg kell tanítani az ilyen embereket arra, hogy ez nem játék. A bűncselekmény nem játék, és következményei vannak. De semmi baj, egyszer mind megtanultunk Billybe pisilni is. Ők lehet nem. A dress code síelős, úgyhogy azért nézek így ki. Ez lesz hozzá még a cipő, és ez a finish set. Vigyázzatok az internetes zaklatókkal, és ne törjétek, ha hazugságot terjesztenek rólatok.